Na mondjad. Szevasz, Ellen Junior vagyok. Ti szavasvári Csapa. Csaba, gyerünk Csaba. Csináld. Táncoljál. Táncoljál. Velem a szív, itt velem a szó, a szívem már nem mondom, szívem még nem mond a szó, itt vár a szív, abban a csírit már nem mond a szó. Hey! Na, ez jó volt. Kinek küldted ezt? Hát mit tudom én ki Na, az? hova? Hova külded? Hát mit tudom én milyen neve? Nem tudod? Nem, hát. Nem emlékszel rá? Hát nem, hát. Ács Benedeknek küldöd Londonba. Hontomba. Csak ennyi. Kinek? Mit tudom olyan neve? Ács Benedek. Benetnek. Csüreke. Mit üzensz neki? Jó legyen, Tiszavasvárra kell jönni. Majd jön Itt szerintem. találkozunk. Jó van. Tudsz még valamit? Jó, Mit tudsz még? valamit áll. Valami új zenét? Vagy énekeljél valamit? Jó. Nem hát. Na? Jó, csak egy. Na mit Jó. énekel? Még egyet énekeljél. Ha valami. Na. What? Score! It's getting go malike. You are the cheese, you get it, you can mori. Na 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 na, na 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 na. Go me to go. It's getting go malike, si go mala in the junior pa. Tanzo vele bere ki chavo, a hip bambo. Tanzo vele bere chayo pa. Ah, Ennyi? ennyi. Jó van, köszönöm. Yes.